Tiszta vöröset nézd meg. Ja. Hideg, Huba? Annyira nem gáz. El kell szokni. Ja. Nem, bazd meg! Fejemet, nem vagy ide volt. Aha, most ide. Na várjál. Most ez elég. Most jön a habfürdő. Ja. Huba, kend el. Kender. Bizony. Hát a csöppök, Huba. Úgy, aztán csináld, Huba. Mint a kutyamosdatás, baszod. Puli. Várj, Huba, nyisd meg a csapot, nyisd meg a csapot. Várjál még. Nem, kell már, mert száraz. Nem, el kell kenje. Nem száraz, benne van a izébe szövegben a víz. Jó, te mostál már életedbe a hajat? Hülye. Hát nem úgy csinálod. Már egy éve nem mostam volna. Hát az a gondod. Na, most kimossuk. Most ki? Na. Várjál. Megpróbálom így most építeni, még amit csúszik, vagy valami. Hagyjad. Hagyjad, Huba, még egyszer Úgyis vizes lesz, most a mosásra foglalkozzál. Jó van. Na, jó van. Lassan. Ja, csak várj, Tiba. Még nyithatod. Mert fogva a száját, a spricköljen inkább. Nyisd még egy kicsit neki. Nem, jó ez. Hagyjad, így jó. Gyernek. Jön ez, pasán jön. Nem tudom, hogy ez most a habfürdője, vagy a korpa. És az ödököttem. Nem szélűsz, Huba? Miért? Hát majd mindig lefele szoktam nézni, akkor szédülök általában. Passzom is mindig lefele dolgos, szédül. Persze, amikor feláll, akkor meg megszédülsz. Huba, tudod, hogy kell fogni ízét? Milyen nevét? Szarvas? Ne csinálj. Mi? Ne kapaszkodj a fejembe, baj. Nem kapaszkodok a fejedbe. Tudod, hogy kell fogni? Nem. Nem kell veled semmit. Na, elmagyarázom. Kimész az erdőbe. Nem locsolsz le. Nem locsolok le, hülye. Csak magyarázom. Kimész az erdőbe, lefested a valagat fehérre, és hagyod, mész ugyanígy, ahogy most te mész. És hogyha a szarvas rádugrik, akkor megfogod és kihúzod a két lábát. Ha nem, akkor meg seggbe dugod. Úgyhogy ez van. Ez egy pénzre amúgy. Menjen, bazd. Hát szoktos. Na, adjál még egy ilyen kicsi ízét. Várjál, hogy már gettigre. Nem, Huba, ebből rakunk rá még egy kicsit. Várjál, még most gettigre vagy. Nem. Nem, ebből rakunk még egy kicsit rá. Huba, faszadtó De hideg. mossad, kell mosni. Megdöglök olyan hideg. Nem, itt van, ezért. Nem itt van, bazd, menj a faszokba, Nem, mit mond, Huba? Csak víz. Te hideg, bazd meg. Nem Azokat számít, törölközött, jó? Ott a törölközött. Na, Huba, nem áll hülye, olyan, mint a pulikutya. Huba, itt van. Nem áll, hülye. Huba, itt van, most még egyszer meg a használ. Na. Ne, tényleg, hallod? Úgy hátul egész szépen. Azért mondom, ha mossuk meg még egyszer, Huba. Na, Huba. Isten rossz. Utána nekiállunk. Utána nekiálltok, hallod, Huba? Légy szíves. Jó, a faszomba. Na. Most megizéltad, most ki kell nyitni még